Omán különleges úti cél, nem annyira felkapott, mint például Dubaj, sőt, relatíve ismeretlen a legtöbb embernek. Ezért is volt érdekes ide látogatni. A belépés az országba nem nagy ügy, bár nekünk csak másodszorra sikerült, mert nem működött az emírségi kiléptetőhelyen a rendszer, ezért át kellett menni egy másik határátkelőhöz. Nem kell külön vízum, a határon a belépésnél pecsételik az útlevélbe. Az ománi szultánság eléggé nagy, mintegy 3-szor nagyobb, mint Magyarország, de a legtöbben az Indiai-óceán partján laknak a keleti parton. Egyenlőre maradunk a Hadjar-hegység nyugati felén. Az első megállónk az országban a Jabrin kastély volt. Tulajdonképpen ez egy pálmaoázis, ami megfelelő helyszín a kastélynak, és jó rálátást biztosított a területre. Ez az egyik belső udvar, a legdíszesebb. Még saját folyóvize is van a kastélynak. Ez nem csak datolya tároló, hanem úgynevezett madbasa, vagyis itt préselődött ki a datoljalé vagy szirup, és a kis csatornákon folyt tovább, hogy összeszedhessék később a tároló edényekbe. Az épület két részre tagolódik, az egyikben a lakószobák vannak, a könyvtár stb. Ez 16 méter magas, míg a másik 22 méter magas, és sokkal inkább a védelmi szerep volt a fontos. A képeken arról ismerhető fel az erődrész, hogy egyszerűbb és kevésbé díszített helységekből áll. Az épület olyan, mint egy labirintus, minden irányban több szint, félemeletek, átjárók sokasága. Elindultam valamerre, és egy idő után a másik oldalról jutottam vissza ugyanoda. Óriási terek a jellemzőek, és a sok polc és tároló. A lakórész jellegzetességei a könyvtárszoba, valamint a nap és a hold szobája 14 ablakával. Alul és felül is vannak gyakran ablakok, ezek hivatottak szabályozni a fényt, a nap és holdfényt, attól függően, mit nyitottak és zártak, valamint a helység szellőzését és klímáját. Belül gazdagon díszített ajtók és a mennyezetek is szépen kialakítottak. Jabrint 1670 és 75 közt építette Imam bil Arab bin Sultan bin Saif al-Jarubi, a harmadik jarubi imám, aki 1679-től uralkodott a területen. Még apja uralkodása alatt építette, és maga finanszírozta azt állítólag. Még apja a nizvai erődben lakott, és az volt a központ is. Az erőd homokkőből épült, 5 szintes és 55 szobát foglal magában. Rengeteg egyéb helységgel, mint börtönök, külön női börtön is, raktárak, mint például a datolyatároló, fürdő, védelmi egységek és helységek. Ez pedig a tető. Remek a kilátás, és innen látszik mindkét épületrész. Jelenleg a védelmi rész tetején vagyok. Mellette van az udvar és lakórész. Itt fenn is van egy-két nagy terem. Ez a díszudvar erkélye.
Sajnos kicsit igyekezni kellett, mert az épület nagyon nagy, és a labirintusos mi volta miatt sokat lehet benne kavarogni. Nem is vagyok benne biztos, hogy mindent megtaláltam, amit akartam. Innen nem vészesen messze található a következő megállónk. A Bakhla erőd a 12-15. század közt épült, a Banu Neban törzs építette, akik akkoriban a területet uralták. A 4 történelmi erőd egyike Ománban, amik az UNESCO világörökségi listáján szerepelnek. Kő alapokon vályogtéglás épület volt, nemrégiben jelentős visszaépítésen és felújításon esett át, de már leginkább követ használtak, amit elfedtek a hagyományos anyaggal. Sajnos ezt csak kívülről néztük meg, mellette a hagyományos vályogépületek is omladozó állapotban vannak, de talán fel lesznek újítva, legalábbis utaltak rá jelek. A Bakhla erőd a Nizva erődtől nincs olyan messze, de messzebb, mint gondoltam, mindegy 30 percnyire. A Nizva erőd az egyik leglátogatottabb épület Ománban. Ománt hívják az 1000 erőd országának állítólag, mert olyan sok erőd és torony található itt. És toronyból tényleg rengeteg van. Azt láttuk. Az erőd egy 12. századi épület alapjaira épült. 2 fő részből tevődik össze, a kör alakú erőd 30 méter magas és 36 méter átmérőjű, ami erős alapozást kapott. Egyetlen vékony lépcsősor visz fel a toronyba, 5 zárható ajtón keresztül lehet feljutni, mindegyik ajtónál dupla csapdák fogadják a betolakodót. Alul karós gödör, fentről pedig forró datójaszirupot öntöttek rájuk. Azért azt, mert itt az volt kéznél megfelelő mennyiségben. De valószínűleg ugyanolyan kellemetlen volt, mintha kátrányt vagy olajat öntöttek volna. Eredetileg 24 ágyú volt itt fenn, 3 feljáró van a falakra, ahonnan teljesen körbe látható a terület. Érdemes mind a 3-at megmászni, a kilátás miatt mindenképpen, csak hát fárasztó, mert jó magasak. Innen láthatóak a további részek, amik még eredetileg az erődhöz tartoztak, például a mai szuk is. A másik rész az alacsonyabb épületrész, lakószobákkal, könyvtárral, teraszokkal, labirintusszerűen szerteágazó. Több mint 50 kút van az épület együttesben, sok esetben fürdő-mosakodó helységgel, és még vizet is tudtak melegíteni ezeknél. Rengeteg rejtett szoba, kamuajtó is megtalálható itt.
Ez egy teljesen elszeparálható lakrész, az imám szobája, tartozik hozzá saját kút, fürdővel, vízmelegítővel, tárolókkal. Ez nem börtöncella, bár úgy látszik elsőre, hanem rejtett menekülő útvonal. Ezen a szinten van még kávékészítő helység, tárolók és egyéb szobák is. A tetőről pedig megfigyelhető a környék, még ha nem is annyira jól, mint a körtoronyból. A Nizva erődöt 1650-es években építette Imám Szultán bin Saif al-Jarubi, a második Jarubi imám, a Jabrint építtető imám apja. Egy föld alatti patakra, vagyis Aflajra, az akkori útvonalak találkozásánál építették, egy pálmaoázisban, adminisztratív és védelmi funkciókat is ellátott. Az pedig talán a hátsó udvar lehet. Messziről érezhető a piac, vagyis a szuk a fűszerek miatt. Itt egyébként most valami különösen facsarta az orromat, köhögni is kellett többször, de nem jöttem rá, hogy melyik fűszer miatt. A szúk az erőd mellett van, a régi városfalon belül. Több részre tagolódik, a fűszeres, zöldséges, húsos, vegyes. A mai napig működik, de leginkább reggelente lehet nagy a nyüzsgés. Itt a datojás rész, sokféle kapható, és meg lehet őket kóstolni. Van töltött és töltetlen verzió, valamint szirup is. A piachoz tartozik, mellette benne valamilyen szinten az élő állatpiac is. Ez a fedett, de nyitott rész. Közepén körbe-körbe mentek az állatok, hogy a vevők megnézhessék őket, majd alkudozhatnak az eladókkal. A tevék túl nagyok, ezért azokat nem itt, hanem mellette a ma már autóparkolóként is funkcionáló területen árulják őket. Ez az egyik az 5 ománi UNESCO védettség alatt álló Aflaj vagy Falaj öntözőrendszerből. Az Aflaj a talaj alatti vízfolyást jelöli, a Falaj pedig a csatornákat, vagyis a talaj felettieket. Nagyjából 3000 ilyen vagy hasonló van Ománban, és eredetük mintegy 2500 évre tehető. Legtöbbjük természetes állandó forrást használ, és a gravitáció által vezetik a vizet a rendeltetési helyére, ahol öntözik az ültetvényeket. Itt egy mecset épült mellé, és egy kis, többfülkés épület szolgál az ima előtti tisztálkodásra. Ebbe a részbe ennyi fért bele, nézzétek meg a következő epizódot is, mert a táj gyönyörű lesz.